De 175 euró volt előkereskedés. A sorszámokat osztják a szervezők a verseny előtt két órával. Olyan sokan jelentkeztek az idei EGRI városi síbajnokságra, hogy a verseny kezdési időpontja is csúszott a hosszú sorbanállás miatt. A bajnokság végül 10 helyett 11 órakor rajtolt el. Összesen 228-an neveztek a szombati versenyre, végül a 350 méter hosszú pályán 170-en csúsztak le. Külön férfi és női versenyt tűztek ki, összesen 12 korcsoportban. A síelők mellett persze a snowboardosok is megmutathatták tudásukat. A versenyt már hatodjára hirdette meg Eger, a városvezetés különösen örült annak, hogy idén volt a legnagyobb a létszám. A helyszín tavaly jól vizsgázott, annak ellenére, hogy akkor is már márciusban volt, és az idő az nem volt túlságosan kegyes hozzánk, de a körülmények, a kiszolgálás, az itteni embereknek a kedvessége, a profizmus az mindent áthidalt, és ezért választottuk idén is ezt a pályát. Biztosan ezért is vannak sokan. A versenynek már másodszor helyet adó szlovákiai település Zsár polgármestere is kilátogatott a szombati megmérettetésre. Mi jobbat kívánhatnék, mint ilyen sok embert, akik imádnak sportolni, szeretnek visszajönni hozzánk, jól érzik itt magukat. Örülök, hogy most is ilyen sokan kilátogattak ide, sokan csúsztak le a pályán. Örülök ennek, és a folytatásban is bízom. A szervezők elégedettek voltak a versennyel, mint mondták, a helyszín ismét nagyon jól vizsgázott. Sokkal jobban sikerült, mint ahogy gondoltuk. Az időjárás nagyon kedvezett nekünk, tegnap egy kicsit kásás volt a hó, de mára pont arra való volt, amit szerettünk volna, egy nagyon jó versenyzés, gyors pályát, közben sütött a nap. Mindenki itt volt, sok induló volt, és mindenki, ahogy lehetett látni, mindenki csillogott a szeme, és boldog volt, örült, és ez a fontos. Az eredmény hirdetése minden kategória első három helyezettje dobogóra állhatott, a legkisebbek és az idősek is. Az abszolút kategóriák női versenyében 24,9 másodperces időeredménnyel Fejes Réka ért a leggyorsabban célba. A férfiak abszolút bajnoka pedig 24,1 másodperccel Juhász Péter lett.